Kevesebb a rablás, a szabálysértések száma stagnál. A politikai pártok eltérően értékelnek. Egyeztetés a menetrendről. A tervek szerint a 101B-s változik, és lesz egyás villamos is. A Miskolci jogon alacsony, a magyar történelmen magas. Kihirdették a ponthatárokat. Köszöntöm Önöket, ez a Miskolc Televízió híradója. Jönnek a részletek. Fél év alatt a harmadára csökkent a rablások száma Miskolcon. Erről a rendőrkapitány számolt be a polgármesteri hivatalban egy közbiztonsági tanácskozáson. Az önkormányzati rendészet pedig azt tapasztalta, hogy az utóbbi időben nem történt több szabálysértés a tavalyi, azonos időszakához képest. A kormánypárt miskolci képviselői szerint mégis probléma van a közbiztonsággal. A velünk a város politikusai viszont inkább a hivatalos szervek jelentéseivel értenek egyet. Rendészek járőröznek a belvárosban, hétköznap általában ketten ellenőrzik a főutcát és környékét, pénteken és szombaton viszont jóval többen vannak kint, és a térfigyelő kamerák képeit is többen ellenőrzik a diszpécser központban. A veszélyhelyzet utáni enyhítések hatására a belvárosi éjszakai élet Miskolcon is újból felpesdült. De az önkormányzati rendészet igazgatója szerint ettől függetlenül nincs több szabálysértés, mint tavaly ilyenkor. Szabálysértések tekintetében én nem találok többet, mint ami eddig volt, nem látunk többet. Bűncselekmény pedig a rendőrség hatásköre, de az információink szerint ezek sem nőttek az elmúlt időszakban. Ezt a miskolci rendőrkapitány beszámolója is alátámasztotta a polgármesteri hivatalban tartott közbiztonsági tanácskozáson. A minap.hu arról írt, hogy Bogyai Ferenc jelentése szerint fél év alatt a harmadára csökkent a rablások száma a városban. Ennek ellenére a kormánypárt helyi képviselői szerint mégis gond van a közbiztonsággal. Csak az elmúlt héten több tucat bejelentkező is érkezett egyébként frakciónkhoz, a közrendvédelem kapcsán, az időseket élt atrocitások kapcsán, a fényes nappal elkövetett bűncselekmények kapcsán, a MVK ZRT munkatársait ért atrocitások kapcsán. A polgármesteri hivatalhoz az elmúlt hetekben viszont nem érkezett egyetlen lakossági panasz sem, csendháborítás vagy egyéb probléma miatt, hangzott el a közbiztonsági tanácskozáson. A Velünk a Város frakció szerint a helyi fideszes politikusok az országos sajtóban Miskolccal szemben foglalnak állást, ezzel pedig rombolják a város hírnevét. A rendőrség jelentése szerint csak nem 14%-kal csökkent a regisztrált bűnesetek száma Miskolcon. 5%-kal csökkent a közterületen elkövetett bűncselekmények száma, és 10%-kal a tulajdon ellen elkövetett szabálysértések száma. Szopko Tibor pedig arról beszélt, hogy a számok alátámasztják, hogy a fideszes képviselők állításai csupán véleményeken alapulnak. Ezért az önkormányzati képviselő arra kérte a politikusokat, hogy legyenek a város partnerei, és nem utassanak szándékosan rossz képet Miskolcról. Egyeztetésre hívja a miskolciakat az MVK a menetrend további átalakításával kapcsolatosan. A javaslatokat az egyeztetés@mvkzrt.hu e-mail címre várják. A napokban indított társadalmi egyeztetés részleteit a közösségi közlekedési munkacsoporttal közösen dolgozták ki, azzal a céllal, hogy már rövid távon tovább javulhasson a helyi közlekedés. A tervek szerint az újabb menetrendi változások szeptemberben jöhetnek. Várakozó utasok a villamos megállóban, vannak, akik elégedettek, és vannak, akik kevésbé a mostani menetrenddel. Nekem megfelel, amennyit én utazom busszal, villamossal, nekem megfelelnek. Vannak olyan esetek, gondolok itt a Berekaljára, ami óránként jár, azt lehetne sűríteni az ott lakóknak, de én itt a főúton lakok, nekem megfelel az egész. És vannak, akik kevésbé elégedettek. A 69-es busz jó volt, mert 20 percenként járt oda. És ilyen öregek, mint mi felpakolva, én egy órát itt nem bírok állni, várni. És ez borzasztó, már egy fél éve ez van, jó hát a járvány miatt. Szeptember 1-től újabb menetrendi változás várható. Az MVK hosszú távú terveiről pedig a cég weboldalán lehet tájékozódni. Ezekhez mostantól bárki hozzászólhat, erre a célra külön e-mail címet is létrehoztak, ahová bárki elküldheti észrevételeit. A javaslatokat az egyeztetés@mvkzrt.hu e-mail címre várják. Ezeket kiértékelik, és ha javíthatja a közlekedést, akkor figyelembe veszik a tervezés során.
gyakorlatilag részletesen le van írva, hogy mit szeretnénk szeptember 1-jel, mit szeretnénk későbbi bevezetéssel, és ehhez bárki bármilyen módon hozzászólhat, meg erre létrehoztunk egy külön e-mail címet, ahová a vélemények ezekkel a változtatásokkal kapcsolatban előzetesen beérkezhetnek. Amennyiben olyan vélemények érkeznek be, amelyet tudunk hasznosítani, akkor ezeket természetesen figyelembe fogja venni a munkacsoport, és úgy próbáljuk elkészíteni ezeket a menetrendi módosításokat. A szeptemberi tervek között szerepel a többi közt az is, hogy módosítják a 101B-s autóbusz útvonalát és menetrendjét, továbbá bevezetik az A/1-es villamosjáratot, ami a Kiliántól a Tiszai pályaudvarig jár majd. Miskolcon idén a társadalomtudomány volt a legnépszerűbb szak, az intézménybe pedig összesen csaknem 5000-en szerettek volna felvételt nyerni. A ponthatárokat csütörtök este hirdették ki. A miskolci jogon már régen volt ilyen alacsony a ponthatár. A magyar történelem szakra viszont országos szinten is nehéz volt bekerülni. Csaknem 2000 embert már felvettek Miskolcra, de a pótfelvételén is be lehet még kerülni, akár állami finanszírozású helyekre is. Több tízezer fiatal élete fordult nagyot csütörtök éjszaka. A telefonokra megérkeztek a várva várt SMS-ek, kihirdették az idei ponthatárokat a felsőoktatásban. Az emelt szintű érettségi vizsga követelmény idei bevezetése a fiataloknak nem okozott gondot, inkább a pontok miatt aggódtak. Alapból is emelt szinten terveztem ugye angol érettségit tenni, és ugye ez nem jelentett nekem problémát a felkészülésben, viszont az ugye problémás volt, hogy mivel én nem kapom meg érte, hogy a plusz 28 pontot a nyelvvizsgáért, mivel ugye ugyanabból a tárgyból emelt szintű érettségiztem, mint amiből ugye a nyelvvizsgát megszereztem volna, így mínusz 28 ponttal indultam, ami egy picit probléma volt, de szerencsére nem okozott végül gondot nekem. Martin végül így is 417 ponttal várhatta a ponthatárok kihirdetését. Az egyetemek viszont megérezték a változó rendszert, országosan 18%-kal csökkent a jelentkezők száma. A Miskolci Egyetem viszont megtartotta eddigi népszerűségét, itt is az országos átlagnak megfelelően alakultak a ponthatárok, és már több mint 2000 hallgató biztosan itt kezdi meg szeptemberben a képzést. Csak a magyar hallgatókról beszéltem, amikor azt mondom, már 2000 fő fel van véve, ehhez még hozzá kell tenni még vagy közel 200 fő külföldi hallgatót, akik már felvételt nyertek. Augusztus során, augusztusig nekik ezt vissza kell igazolni, hogy élni is akarnak ezzel a lehetőséggel, de a többségük nyilván zömében élni fog vele. Így már most elérjük lassan a tavalyi teljes felvett létszámot. A Miskolci Egyetemen a következőképpen alakultak a legmagasabb ponthatárok. Az állam és jogtudományi karon az államilag finanszírozott pontszámok csökkentek. A közkedvelt jogászszak nappali képzésére 365 ponttal lehetett bejutni, levelező képzésre pedig 431 ponttal. Mindkét képzés állami ösztöndíjas. A gépészmérnök és informatikai kar minden alapképzésére 280 ponttal lehetett bekerülni. Az egészségügyi kar nappali tagozaton az ápolás és betegápolás képzésre kellett a legtöbb pont, szám szerint 304. A legmagasabb felvételi pont szám szerint 400 a Bartók Béla Zeneművészeti Intézet képzéseihez kellett. Az előadó művészet tuba, zongora és ének szakára is ezzel a pontszámmal lehetett felvételt nyerni. A gazdaságtudományi karon a kereskedelem és marketing képzésért a legtöbbet, ide 404 pont kellett. A műszaki anyagtudományi karon az újdonságnak számító vegyészmérnök szakon volt a legmagasabb a ponthatár, 295. A műszaki földtudományi karon pedig a műszaki földtudományi szakra kellett a legtöbb pont, 292. Felújítják a Kishunyad utca egyik legforgalmasabb részét. A Dajka Gábor és a Dózsa György utcák közötti csaknem 180 méteres szakaszt jövő csütörtökön egészen októberig mindkét irányból lezárják. Az átépítés során kicserélik az esővízelvezetést, az ivóvízvezetéket, az út alapját, a szegélyeket és az aszfaltborítást is. A forgalom így várhatóan a Vologda utca felé terelődik, de kerülni lehet a Dajka Gábor, a Petőfi utca és a Dózsa György utca felé is. Ismét megfelelő a Szimba főforrásának a vízminősége. Egy hete még lajtos kocsikkal oldották meg Lilafüred vízellátását, mert a hirtelen lezúdult csapadék miatt a forrást le kellett zárni. A Mivíz Kft. Folyamatosan ellenőrzi az ivóvíz minőségét. A friss mérési eredmények alapján pedig a forrást visszakapcsolhatták a szolgáltatásba.
Pálosan szép az élet, ez a felirat áll azon a buszon, ami egészen vasárnapig parkol a Szentléleki Pálos Kolostorom mellett. Az utazó tálat a kezdetektől a jelenig mutatja be az egyetlen magyar alapítású szerzetes rendtörténetét. A látogatók pedig azt is megtudhatják, hogy milyen emberek voltak az egykor élt és a mai remeték. Stílusosan buszjeggyel lehetett felszállni a Pálos Kolostor mellett parkoló hatalmas buszra. A székek helyett most erekjék és interaktív eszközök várták a felszállókat. Mielőtt bejött volna a hivatalos anyakönyvezés itt az Osztrák-Magyar Monarchiába, illetve a Mária Teréziát követően, onnantól kezdve az előző időszakot csak ők tudták igazolni. A Pálos az egyetlen magyar alapítású szerzetes rend az egész világon. A kiállítás a rend létrehozásától kezdve meséli el a pálosok történetét. Elég gyakran szoktunk ide túrázni a Pálos Kolostorhoz, és elég rossz állapotban van az utóbbi időben, és azért gondoltuk, hogy hát, ha most valami újdonságot is látunk ezzel kapcsolatban, és valóban itt nagyon jó kezdeményezés, hogy a Pálos rendről ilyen rövid idő alatt, mégis egy busznyi képek felsorakozva, igazából meg tudjuk nézni az egész rendnek az életét kezdetektől. A vándortárlat vasárnapig parkol a Kolostor mellett Szentléleken. Miskolc főépítésze szerint a buszos kiállítás egy nagyon jó kezdeményezés. Szúnyog László egyetemi évei alatt sokat foglalkozott a pálos építészettel, aminek egyik éke volt a ma már romos Szentléleki Kolostor. Amilyen jelentős volt annak idején ez a Szentléleki Pálos Kolostor az ország életében, talán most ez egy kicsit elfelejtődött, és talán egy kicsit elbújva rejtődik ez a romitta bükkben, hogy ez fölhívja a figyelmet arra, egyáltalán a pálosrendre is, és egyáltalán erre a kolostorunkra is, amelyiken azért még van tennivaló, tehát azért elég komoly állagmegóvási, esetleg restaurálási munkákat kell rajta végezni. A férfi remete szerzetes rendet Boldog Özséb esztergomi kanonok alapította 1250-ben, és a mai napig működik. A Szentléleki Pálos Kolostort pedig 1313 előtt az Ákos nembeli István Nádor kezdte építetni a Szentlélek és Krisztus tiszteletére. A páros szerzetes rendnek Miskolcon két rendháza is volt, Szentlélek mellett Diósgyőrben is jelen voltak. Szombaton újra életre kel a diósgyűri vár és az ahhoz kapcsolódó legendák. Az év első titokzatos éjszakáján számos programmal várják az érdeklődőket. A termekben szervezett sétákon idézik fel a történelmet, az udvaron pedig szerelmi tűztánc, lovagi bajvívás, csillagászok, bájitalok és fűszerek várják a látogatókat. Akik megismerhetik a középkori királynék legféltettebb szépségtitkait és legkedveltebb szerelmes dallamait is. Szombaton 19 órától egészen 23 óráig várjuk a kedves látogatókat a Diósgyőri várba. Nagyon nagy az érdeklődés a program iránt, ezt látjuk már a visszajelzésekből, ezért arra kérünk mindenkit, hogy akinek lehetősége van, váltsa meg előre online a jegyét, mert a csoportokat korlátozott számban tudjuk csak fogadni a fél óránként induló sétára. Bolhapiac lesz szombaton a Győri kapuban. A program 9 órakor kezdődik a Balázs Győző téren. A piacot szervező kapuzörgetők felhívása szerint a résztvevők nem csak eladhatnak és vásárolhatnak, hanem jobban megismerhetik egymást és a városrész lakóit. Ez pedig a program egyik fő célja is. A kapuzörgetők egyébként már évek óta szerveznek ilyen és ehhez hasonló programokat a Győri kapuban. Valaha ez egy nyüzsgőbb tér volt, a Balázs Győző tér a Győri kapuban, és az embereknek az volt a közösség igénye, hogy elevenítsük fel ezeket a vásáros, piacos pillanatokat, és ezért minden évben, mióta fut a programunk 2018 őszétől, ősszel és tavasszal szoktunk szervezni ilyen zsibvásárt bolhapiacot. Ennek a során a helyi itt élő emberek elhozhatják az otthon már megunt, felesleges teherré vált holmiaikat, és itt elcsereberélhetik, eladhatják, vagy akár el is adományozhatják. A Magyar Kupával indul újra a hazai vízilabda. A mérkőzéseket a csapatok idén rendhagyó időszakban, a strandszezonban játsszák. A Miskolci Vízilabda Klub július 25-én szombaton kezd a Margit-szigeten. A csapat a Ferencvárossal, a Péccsel és a fővárosi KSI-vel került egy csoportba. A miskolci pólósok számára a cél nem más, mint a csoport második helyének megszerzése. Mert a passzolás? A hosszú kényszerszünet majd a felkészülés kemény hetei után július utolsó hétvégéjén elkezdődnek a tétmérkőzések a hazai vízilabdában. Rendhagyó időpontban a strandszezon kellős közepén új lebonyolítású Magyar Kupával indul a tétmérkőzések sora.
A csapatokat több csoportba sorolták, a szinte teljesen kicserélődő játékos keretű Miskolci együttes a Margit szigeten kezd, a bajnoki és magyar kupa címvédő FTC, a Pécs és az élvonal Ujjanca a KSI ellen. A hosszú kihagyást követően mindenhol sok még a kérdőjel a pillanatnyi formával kapcsolatosan. Ehhez jön még a miskolciak részéről az a tény, hogy tulajdonképpen egy új csapat épül Kis István edzői stábja keze alatt. A sok új fiatal játékos most először szerepel majd tétmérkőzésen új együttesében. A kupa első csoportkörében sorrendben a KSI, a Pécs, vasárnap pedig az FTC lesz az ellenfél. 4 edzőmérkőzést tudtunk játszani, és ezek alapján azért lehetett látni, hogy hol áll a csapat. Lejátszott edzőmérkőzések alapján én azt mondom, hogy a felkészülés jelenlegi szakaszához jól állunk, de hát nem 100%-ig állunk, vannak mit gyakorolni. Ugyanakkor a vezetőedző hozzátette azt is, hogy fegyelmezett, sikerorientált fiatalokból áll a miskolci keret, akik képesek meglepetést okozni majd a szezonban, de még egy kis időre lesz szükség az összeszokáshoz. Ám ennek ellenére az első kupakört a második helyen szeretné zárni a csapat. A vízilabda magyar kupa második csoportkörét augusztus 1-én rendezik. A csapadékos szombat után visszatér a napsütés, és újból felmelegedés kezdődik. Az időjárásról bővebben híradónk után hallhatnak. Szombaton heti hírösszefoglalónkkal, a krónikával jelentkezünk. Videóinkat a minap.hu-n újra nézhetik és írhatnak is nekünk. Észrevételeiket az info@mikon.hu e-mail címre várjuk. Kollégáim nevében is köszönöm figyelmüket, további szép estét és jó hétvégét kívánok. Viszontlátásra!